Folytassuk akkor a saját platform készítését. Most az következik, hogy felrakok egy Prometheus az adatgyűjtésre, utána pedig egy Grafanát az adat megjelenítésre. Oké, tehát itt tartunk, hogy megy a stackünk, itt van a sample webappunk, ez itt működik, és most az jönne a következő lépés, hogy felrakunk egy új stacket, ami a Prometheus az adatgyűjtés szolgálja. Ez legyen Prometheus. Itt megint egy Docker Compose file kell. Ez egy nagyon egyszerű beállítás kell, csak magát a Prometheus image-et elindítjuk, és a 90-90-es portot kipublikáljuk. Ezt így le is deployoljuk, és megnézzük, hogy mi történik. Ezt tudni kell ebben az esetben, hogy amikor a Prometheus-t default config-gal indítod el, akkor önmagát fogja monitorozni, ami egyébként egy nagyon érdekes szituáció, de simán működik, ugyanis maga a Prometheus is ad magáról metrikát, tehát azt meg fogjuk tudni majd nézni. Ha bemegyünk, megnézzük, hogy áll a stack, fut-e már running is, megnézzük a logot, fut, egyébként Go-ba van írva, csak megjegyzem. Akkor most rábrózolunk az endpointra, a 90-90-es endpointra, és látszik, hogy működik a Prometheus. Ez a Prometheusnak egy ilyen nagyon egyszerű kezelő felülete. A Grafana a lényeg, ami majd ezeket az adatokat átveszi ebből az adatforrásból, de már itt is tudunk apró dolgokat megnézni, és akár grafikonon is tudjuk ábrázolni. Itt, hogyha megnyomjuk ezt a jelet, akkor feljönnek azok az információk, azok a metrikák, amelyeket a Prometheus felszedett. Hát ezek szinte mind önmagáról valók, sőt, csak önmagát monitorozza most ebben a pillanatban. Most nézzük meg a legegyszerűbbet, például ezt a Go infót, ha lekérdezzük, akkor mutatja, hogy Go 1.18.2-ben van, ez egy ilyen szöveges információ, de más metrikákat is lekérdezhetünk. Például nézzük a byte totált, és ezt, hogyha grafikonon ábrázoljuk, akkor már tudja ábrázolni, ugyanis ez széria, ha jól látom, tehát ez nem csak egy adat, hanem ez folyamatosan fog majd jönni. Tehát így működik a Prometheusunk most, megy szépen az adatgyűjtés. Itt a Prometheusnál van egy nagyon fontos menüpont, ez a státusz, ez a target, ahol megmutatja, hogy milyen adatforrásokból táplálkozik most. Ezt most jól mutatja, hogy csak önmagát localhost 990-nel nézi. Mivel konténerben vagyunk, ezzel a localhost az önmaga, nem maga a gép, amin fut, hanem a konténer, amiben fut. Ez egy nagyon fontos egyébként dockerizált környezetben. Ugorjunk vissza, annyiban akarjuk kibővíteni ezt a stacket, hogy ide kellene egy Grafana is, az pedig a következőképpen jön, igazából a Grafana az image az Grafana és Grafana. Igen, a portot kipublikáljuk, a Grafana az a 3000-es porton van, 3000 és Go. Így rányomjuk, és megnézzük, hogy a 3000-es porttal mi lesz a helyzet. Jó. Update stack, megvan az update stack, és itt a Grafanát nem sokára már, itt látszik, hogy startingon van, kezdi felpörgetni a konténert, szerintem ha frissítek egyet, akkor már fel is pörgött, igen, fel is pörgött. Most erre a végpontra rá tudok browsolni. Ha minden igaz, bejött a Grafana, ez nagyon jó. Az első indítás kér egy usernév passwordöt, ez admin. Igen, és kér, hogy változtassam meg, ezt most én nem teszem meg, hanem egyszerűen skippelem ezt a lépést. Ez a Grafana, ez a most a jelenleg a legnépszerűbb ilyen adatgyűjtő megjelenítő. Nagyon szép dashboardokat lehet vele csinálni. Itt a legelső teendőnk az, hogy adatforrást adunk alá, mert jelen pillanatban hiába kreálnánk dashboardot, nincsen benne semmilyen adat, annyit kell csinálni, beállítások, data source, és hozzá kell adni egy adatforrást, rengetegféle helyről tudja hozni az adatokat, nekünk a legelső kell, ez a Prometheus, meg kell adni a Prometheusnak a címét, ez itt be van állítva, hogy localhost 990, és save and test jönne, de mint említettem, dockerizált környezetben vagyunk, tehát a localhost nem játszik. Ha ezt így rányomnám, akkor nem tudja olvasni localhost 9090, mert az maga a Grafanának a konténere, tehát önmagát próbálná meg elolvasni, nem is tudja, mert ott nincs ilyen. Ezért a Prometheust kell megadnunk itt, Prometheus 9090, így a Prometheust fogja, igen, így a data source működik, nagyon szép, vissza is léphetünk, megvan az adatforrásunk, most már kreálhatunk dashboardot,
Egyetlen egy panel dobjunk fel gyorsan. A panel szerkesztésnél itt a metrikákat tudjuk brózolni, amit az előbb láttunk, és már itt van például ez az allocate byte-ok, amit az előbb néztünk. De azt mondjuk, hogy use query, és tessék, itt van a grafikon, már megy is. Annyit kell csinálnunk, hogy ezt itt felrakjuk, így alakul a dashboardunk. Ha további paneleket rakunk fel, akkor szépen lehet építkezni, hogy fog kinézni. Be lehet állítani, hogy automatikusan frissítődjön 5 másodpercenként, milyen időszakot mutasson, egyéb dolgokat, és el lehet menni a dashboardot, ez az első dashboard. Igen, elmentjük, és ezek után, ha visszajövünk majd ide a Graph-ba, akkor ez a dashboard már itt lesz ezzel az egy panellal. Tehát ennyi volt a Prometheus és a Grafana beállítás, nem egy akkora varázslat, nyilván ha tudja az ember, hogy merre kell menni, viszont innen indulva nagyon komoly rendszereket lehet összerakni dashboard, chartokkal, illetve alertekkel is. Például egy ilyen dashboardot nagyon könnyen meg lehet csinálni. Következő részben majd ezzel megyünk tovább, hogy felkonfiguráljuk a Prometheust, hogy még több adatforrásból szedje az adatokat, és az itt a képen látható dashboardot is be fogjuk kapcsolni.